A 19. Naiman Nemzetközi Tehetségkutató Program termékverseny Kovács Győző Szellemekben elnevezésű verseny döntőjének adott otthont a Szekszárdi Első Béla Gimnázium. A cél, hogy az informatikát szerető diákok számára lehetőséget biztosítsanak tehetségük kibontakoztatására. 2004-ben kaptuk a lehetőséget, illetve ragadtuk meg a kínálkozó lehetőséget. Személy szerint azt hiszem, hogy én, és nagyon büszke is vagyok erre, Kovács Győzőtől, a város díszpolgárától kaptuk meg azt a lehetőséget, hogy mi szervezhessük meg az Első Béla Gimnázium ezen túl Naiman verseny néven azt az informatikai programtermékverseny, amely a városban már akkor 20. éve szerveződött. Volt egy kis kimaradás, egy kis döccenés, nem volt meg a megfelelő eszközellátottság, vagy nem volt meg a humán erőforrás, nem tudjuk egészen pontosan. A lényeg, hogy egy informatikával átitatott középiskolát keresett Kovács Győző, a fiatal informatikusok támogatója, és ez a mi gimnáziumunkra már akkor is állt, és ezért én merészen vállalkoztam arra, hogy ezentúl ezt a nemzetközi tehetségkutató programtermékversenyt Magyarországon, a határainkon inneni és túli diákoknak mi fogjuk akkor megrendezni, megszervezni. Azóta minden év elején megjelenik a tavaszi tehetségkutató verseny kiírása. Van egy vajdasági előversenye, van erdélyi ága is van a versenynek, és van a határon belüli sok-sok ág. A diákok pályamunkákkal neveznek, amit úgy kell érteni, hogy valamilyen informatikai produktum. A lényeg az, hogy a gyerekek, a diákok, mert nem annyira gyerekek már, bár általános iskolai kategória is van, önállóan alkossanak valamit. Ezt ők maguk csinálják, egyedül vagy kicsike tímben, ezt tudják bemutatni az alkotás folyamatát, és tudják úgy menedzselni a produktumukat, mintha épp egy startup vállalkozást építenének. Valójában ez a cél, hogy egy-egy területen mélyedjenek el a diákok, szerezzenek jártasságot, építsenek kapcsolatokat, bővüljön ez a fajta ismeretkörük, és kezdjenek el egy-egy célért elkötelezetten dolgozni. Minden tehetségkutató versenynek ez a célja. Mi hát nagyon örülünk annak, hogy ez épp az informatika területén ez nálunk valósul meg. Covid hatás, az még egy picit nálunk is érvényesül, de azért általában ilyen 200 alatti mindig a beérkezett pályamunkák száma, tehát nem végtelen, nem hatalmas, nem üzletszerű vállalkozás ez, hanem ez egy gimnázium, egy középiskola, aki 20 éve karolja fel ezt a versenyt. Így hát olyan 100, 120, 130, 150 ez a pályamunkáknak a száma, hiszen hát itt nem csak egy merész elhatározás kell, hogy akkor nevezünk, és aztán eljövünk, és majd csinálunk valamit, és boldogan esetleg hazamegyünk, hanem itt sokszor hosszú hónapok munkája előzi meg, mire például valaki egy animációt kifejleszt, vagy mire megépít egy olyan hardvert, egy olyan robotot, vagy kitalál valami olyat, ami aztán utána annyira programozott, hogy működik is, vagy megtervez egy házat a saját tervező programjával, vagy csinál egy olyan programot, amit jól lehet használni egy intézményben, egy iskolában, szóval ezek hosszabb folyamatok. Így körülbelül ez egy nagyon reális szám, hogy ilyen 100 fölötti legyen a pályamunkák száma. Ezekből került kiválasztásra az a 62 pályamunka, amelyeket egy prezentáció keretében kellett bemutatnia a megálmodóknak a kétnapos döntő alkalmával. Az előre ideküldött munkáikat mutatják, hiszen egy erős zsűri folyamaton esik át, tehát a munkákat már ismerjük, de nekik itt újra be kell mutatni a közönség számára 10 percben. Itt rájuk van bízva, hogy ezt hogy oldják meg, de általában prezentációval, videóval, vagy szóval attól függ, hogy mit, vagy magával a dolognak a bemutatásával, kipróbálásával, tehát itt mindenki másként oldja ezt meg. Valójában a Nemzeti Tehetségprogram támogatja a verseny megrendezését. Hát összességében körülbelül 1,5 millió forintot költöttünk díjakra. Azt, amit, tehát ezt úgy kell nézni, hogy egy részét valójában megvettük, ez több mint 1,2 millió forint, és a többit pedig szponzoroktól még megkaptuk. Ezt fogjuk 10 kategóriában valójában a döntőbe jutott versenyzők számára kiosztani.
A Neumann János Számítógép Tudományi Társaság, valamint a Szekszárdi Első Béla Gimnázium által meghirdetett versenyre többek között alkalmazói programok, játékprogramok, animáció témakörben készülhettek a pályamunkák. A Neumann János Társaságnak egyik nagyon fontos feladata a tehetséggondozás, a diákok, a tanulóknak a informatikai tehetséggondozása. Rengeteg versenyünk van, és ebből azért emelkedik ki ez a Neumann termékverseny, mert itt egyrészt nagyon széles körbe van az alkotásoknak a spalettája igazából, vagy spektruma, és másrészt pedig nagyon fontos, és ilyen nagyon kevés helyen van, hogy része a produkciónak az, hogy ezt elmondják, hogy hogyan készült, mint készült, miért volt ez érdekes számukra. Tehát ennyibe ez egy nagyon-nagyon, hogy mondjam, jövőmutató verseny, hiszen nem csak ki kell találni a dolgot, meg kell valósítani, hanem ezt még be is kell mutatni, el is kell adni igazából, ami a mai világban ez nagyon fontos. Minden évben én azt látom, hogy csak álmolunk-bámolunk egyébként, hogy mi mindent találnak ki, és beleértve egyébként, ami még nagyobb, hogy mondjam, érdekesség vagy csoda, hogy tavaly is láttam, hogy 5.-6. osztályos tanulók olyan perfektül adják elő a dolgaikat, hogy néha egyetemisták is hogy tanulhatnának tőlük igazából. Ebben az évben a Neumann János születésének a 100. évfordulója, és van egy külön verseny is igazából, hogy a Neumannhoz valamilyen módon kapcsolódó alkotások is most idén még egy külön díjat is fognak kapni, tehát ennyibe ez a verseny, ugye most ez a 20. verseny itt a gimnáziumban is, hogy ennyibe is különös, hogy kapcsolódik a Neumann 120-hoz, és akkor még lesz egy külön díj a Neumannhoz kapcsolódó alkotásokhoz is. A külhoni települések oktatási intézményeiből is érkeztek versenyzők. Mi nagyon szeretünk jönni Kolozsvárról erre a versenyre, ugyanis én úgy érzem, hogy a nagyon-nagyon sok verseny közül ez az a verseny, ahol azt értékelik, hogy a diákok mit csinálnak jól, és ez rendkívül jól esik a gyerekeknek, úgy érzem, hogy szárnyakat ad nekik, úgyhogy ezért szeretjük. Nagyon sok felkészülést igényel, igazából az év elejétől kezdve készülünk a versenyre, nem csak erre a versenyre, hanem sok más versenyre, viszont erre a versenyre is ugye év elejétől készülünk, és folyamatosan, természetesen határidő előtt akkor ilyen nagyon-nagyon gyors ütemben és sok időt vesz igénybe, hogy meglegyen időben, mindig minden időben. A kétfordulós verseny tekintetében az időben annyit jelentett, hogy február 24-éig kellett elküldeni a diákoknak a pályamunkákat. Az előzsűrizésen sikeresen jutott túl a kolozsvári páros is, hiszen egy pályázatot több versenyző közösen is elkészíthetett. Mi az Okozár projekttel érkeztünk, amit azért hoztunk létre, mert van egy ismerősünk, aki mozgássérült, és sajnos neki nagy kihívást okoz az, hogy az ajtó előtt állónak ajtót nyisson. És ezért hoztunk létre, vagy szeretünk volna létrehozni egy olyan szerkezetet, amely segítséget nyújt abban, hogy tévén vagy laptopon keresztül ajtót tudjon nyitni bárkinek. És ugye mivel nem szabad idegennek ajtót nyitni, ezért live közvetítés is történik Wi-Fi-n keresztül. Ez a projektünk nagy lényege, amin keresztül látja, hogy ki áll az ajtó előtt, és ezáltal be tudja azonosítani a szemét, és ajtót tud nyitni neki. Nagyon maximális személy, szóval tetszett neki, viszont még van mit fejleszteni rajta, ilyen profi dizájnok, meg ilyesmik. A közös munkát illetően én úgy érzem, hogy nagyon-nagyon kiegészítettük egymást Ákossal. Nem igazán volt olyan téma, amit legalább egyikünk a kettőnk közül nem tudott volna teljesíteni, szóval Tamás segítsége is nagyon-nagyon sokban hozzájárult, igazából az ötletgazda végül is ő volt, szóval ez adta meg a kezdőlökést az egész projektnek. Igazából a továbbfejlesztési ötletek azok, amiken nagyon gondolkoztunk, és ezekbe kezdtünk, ugyebár ezeket szeretnénk véghez vinni minél hamarabb, és minél több helyen kiterjeszteni a projektünket. A tisztagú zsűri iskolákból felkért független informatika tanárokból, szakemberekből tevődött össze.